Puta Real vagy Hala Barca? Hala Madrid. Puta Real vagy Hala Barca? Hala Madrid. Puta Puta Real, Barca. Puta Real vagy Hala Barca? Szopjál lovat. Puta Real vagy Hala Barca? Nem érdekelsz. Puta Real vagy Hala Barca? Látszik a picsád. Akkor nyolc ki. Te szoktad. Nem tudom. Puta Real vagy Hala Barca? Hala Madrid. Puta Real Vagy az anyád. vagy Hala Barca? Puta Real Vagy te. vagy Hala Barca? Semmelyik. Puta Real vagy Hala Barca? Semmelyik. Puta Real vagy Hala Barca? Semmelyik.